Sziasztok, Dragon Brian vagyok, és befejeztem a piacot, a padlózást is. És most ebben a videóban meg szeretném mutatni, hogy kell trade táblát csinálni. Először is, hogy mit akarunk eladni, annak itt megnézzük az ID-jét. A kvarclapnak 44.2.7. Akkor az üvegnek 20, és ezt meg kell nézni. Megnézem, van-e most táblám. Nem hiszem. Nincs. El kell menni piacra. Vagy nem is, a másik házamba. És ott tutira van. Na szóval, igen, itt van. Itt van a tárgy ID-je. Mindjárt mutatom is. Itt van, most ezt a 64 kvarclapot fogom beletenni. Mit is kell? Ja. Trade. Dollár 100. Mert ugye fölülre a trade, utána, hogy mennyi dollárért akarod eladni. Utána pedig jön az ID-je, kérem szépen. Ezt most én úgy csinálom, hogy 64 2.44.7. Talán nem. Nagyobb kell. Ja, vágom. Hát, hogy elfelejtette a trade táblát. Tró vagyok. Na, az mondott már. Ekkora laggot még nem látott a világ. Csóha. Ez benyomiság. Fú. Jó van. Akkor látjátok? Ilyen szaró, hogy ilyen laggok vannak rajta. Na most bemutatom, hogy már most talán nem laggol, ha beenged. Nem csinál ilyen szar, úristen. Meg így is laggol. De legalább nem annyira. Trade. Dollár 100. Nem tudom. Jelenleg nincs nálad bedrock. Hát bedrock nincs nálam, de kvarc az van. Akkor eladom az üveget, nem fogok szórakozni. Úristen! Trade. Dollár 100. 20. 5. És amennyi van belőle. Mi van? Line 3 színész. Invalid. Az az idő? Az hát. Na mindegy, így kell csinálni, csak mivel most nálam akkora nagy lag van, hogy ezt nem csinálja meg, ezért most úgy nem fogom. Az annyi elfog. Na, hát akkor ez a videó ennyi lenne. Így kell csinálni, csak nálam nagyon nagy a lag, és ezért nem bírom. Na, legyen már. Na, sziasztok!